1945 tavaszán a fogságba esett német ápolónők Texasban leszálltak a buszról, büntetésre számítva, de az első dolog, amit észrevettek, nem a szöges drót volt, hanem a szalonna és a kávé illata, nem a szöges drót volt, hanem a napkelte előtti reggeli levegőt betöltő szalonna és kávé illata, még mielőtt a tábor lámpái kialudtak volna az éjszakai őrség után. Egy busz hajtott be a texasi amerikai hadifogolytábor kapuján. A buszon egy maroknyi német vöröskeresztes ápolónő ült, merev háttal, egyenruhájuk hónapokig tartó szolgálat után elkopott volt, a frontvonalak közelében, ahol csak néhány héttel korábban fogták el őket. Órákig, amíg a busz az amerikai síkságon haladt, nehéz csend uralkodott, a jármű belsejében a levegőpor, bőr és félelem illata lengte be a levegőt. A legtöbbjük felkészült a kegyetlenségre, a megaláztatásra, a hideg bosszúra, mert ezt mondták nekik, hogy számítsanak, ha ellenséges kézbe kerülnek. De amikor kinyíltak az ajtók, valami egészen más fogadta őket. Nem a keresőfények voltak azok, bár azok is ott voltak, és nem is a szöges drót, bár azt lehetetlen volt nem észrevenni. Hanem maga a levegő volt az, gazdag nem a szöges drótsorok, bár azokat lehetetlen volt nem észrevenni, hanem maga a levegő, amely gazdag, meleg és nehéz volt az étel illatától, igazi ételétől, erős és keserű kávétól, láthatatlan serpenyőben megolvadt vajatól, és legfőképpen a szalonnától, amelynek sűrű, sós illata a reggeli levegőben terjengett, és az orrukat csiklandozta, amíg lehetetlennek tűnt figyelmen kívül hagyni. Egy ápolónő, akinek arca a fejadagok miatt sovány volt, halkan suttogta, hús, hús. Társa szinte nevetve rázta meg a fejét az abszurditáson. A hús otthon már csak emlék volt. Németországban a háború miatt az étkezésük napi túlélési küzdelemmé vált, fűrészporral hígított kenyeret, maradékokból főzött leveseket ettek, még a gyerekek sem emlékeztek már a sertéshús ízére, és mégis, itt, egy helyen, amelyet büntetésnek tartottak, a reggeli illata szinte gúnyolódásnak tűnt. Az őrök intettek nekik, hogy szálljanak le, csizmájuk kavicsra lépett, a nők pislogtak a hajnal halvány rózsaszínű, tágas texasi égbolton. Kiabálást vártak, fegyveremelést, dühös parancsokat, ehelyett a parancsok angolul, nyugodtan és hatékonyan. A katonák nem mosolyogtak, de nem is voltak kegyetlenek. Az egyik nővér lopva pillantott az étkező felé, ahol a füst lustán szállt a kéményekből. Meglátta az amerikai szakácsokat kötényben, akik tojásokat törtek, mintha a háborús élelmiszeradagolás nem is létezne. Kávét? Egy hang megijesztette őket. Nem őrt, hanem egy ápolónőt, az amerikai hadsereg ápolónőjét, tiszta egyenruhában, éles, de kedves kiejtéssel. Ami több németet megdöbbentett, az volt, hogy fekete bőrű volt. A náci Németországban végtelen hazugságokat etettek velük a fajokról, az alacsonyabb rendűségről, arról, hogy ki kinek kell szolgálnia. Itt azonban, abban a táborban, ahol foglyok voltak, ez a nő egyszerű udvariassággal, megvetés és gúny nélkül kínálta nekik a gőzölgő kávét, csak egy kérdést téve fel, szükségük van-e valamire. A német nők nem tudták, hogyan válaszoljanak. Az egyik, Danka, témormolta, a másik habozott, mielőtt elvette a bögrét, kezei remegtek. A melegség felkúszott a karjaiba, nem csak a hő hatására, hanem magának a gesztusnak köszönhetően. Először fogságuk óta érezték, hogy repedés keletkezett a félelem falán, amelyet elvitték őket, papírmunkát intéztek, új ágyneműt adtak nekik, amit szépen összehajtottak a karjukba. Megmondták nekik, hogy hazaírhatnak, bár a leveleiket elolvassák. Megmutatták nekik a szállásukat, tiszta ágyakat, vékony matrekokat, de semmi olyat, ami hasonlított volna a sárra látítatott kórházakra, amelyeket a front közelében ismertek. Amikor leültek az étkezőbe az első étkezésükre, a valóság még erősebben nehezedett rájuk. Tányérok jelentek meg előttük, kenyér, tojás, és két nő között egy szalonnaszelet, nem volt sok ahhoz képest, amit az amerikaiak maguk ettek a kerítésen kívül, de szinte túl jónak tűnt, hogy igaz legyen. Már a szaga is szédítő volt. Az egyik nővér a szalonnacsikra bámult, majd az elhaladó őrre, és suttogva megkérdezte társát, ez megengedett. A másik megrázta a fejét, de egyikük sem mozdult, amíg az éhség előre nem kényszerítette őket. Az íze füstös, sós volt, szinte elsöprő, az évekig tartó nélkülözés után. Az egyikük a szájához emelte a kezét, nem azért, mert nem ízlett neki, hanem mert a háború előtti vasárnapi étkezések hirtelen emléke a háború előtti vasárnapi étkezésekre, a családi asztal körül való nevetésre, túl sok volt elviselni. Az első reggel egy történetté vált, amelyet újra és újra elismételték egymásnak.
A szöges drót valódi volt, a bezártság valódi volt, de a reggeli illata is valódi volt, amely átterjedt az udvaron, és egy olyan világra emlékeztette őket, amelyet elveszettnek hitték. A félelmük alatt egy másik érzés is felkúszott bennük, zavarodottság. Ha ez az ellenség, akkor miért érezték úgy, hogy az élet itt már is annyira más, mint amit mondtak nekik? De az étel okozta sok csak a kezdet volt. Ami ezután következett a táborban, arra késztette őket, hogy még inkább megkérdőjelezzék azt, amit tudni vélték. A következő napok olyan ritmust hoztak, amire egyik német ápolónő sem számított. A reggelek nem gyakorlásokkal vagy büntetésekkel kezdődtek, hanem a konyha zajaival és a reggeli hívószóval az étkezőben. Ugyanazok az illatok, amelyek az első napon fogadták őket, továbbra is ott lebegtek, tojás sütése, kávéfőzés, kenyérpirítás. Még a adagok is, bár nem végtelenek, bőségesek voltak ahhoz képest, amit Európában hagytak maguk mögött. Az egyik ápolónő Erika emlékezett, hogy a bádog tálcájával a sorban állt, és a mellette álló nőnek suttogta: ez nem tarthat sokáig, el fogják venni, amikor úgy gondolják, hogy már megszoktuk. De reggelről reggelre megjelent az étel, vastag kenyér, ami megtöltötte a gyomrot, zöldségek, bab, és mindig valami, ami Amerikára emlékeztette őket, bőségére emlékeztető valamit, néha szalonnát, néha aranybarnára sült krumplit, néha még egy szelet vasárnapi pitét is. Nem kaptak szabadságot, de méltóságot kaptak, és ez a különbség számított. Az őrök figyeltek, igen, de nem szidalmazták őket, és nem bántalmazták őket oké nélkül. Az ápolónők észrevették az amerikai katonák fegyelmezettségét, nem voltak barátságosak, de mértékletesek. Foglyokként, de embertársaiként is beszéltek velük, és amikor az étkezés véget ért, sétálhattak az udvaron, csendesen beszélgethettek, vagy ülhettek papírral és tollal, és leveleket írhattak. A levélírás szinte még meglepőbb volt, mint a németországi ételeknél. A cenzúra várható volt, de az a tény, hogy írhatnak, hogy azt mondták nekik, hogy szavaik eljuthatnak a családjukhoz, szinte irreálisnak tűnt. Egy délután Hilda a barakkok egyik fából készült asztalánál ült, levele félig kész volt. Az ételről írt, bár tudta, hogy a cenzorok el fogják olvasni, a kávéról, a vászonlepedőkről, arról, hogy az őrök egyáltalán nem olyanok, mint ahogy elképzelte. Aztán abba hagyta az írást, mert nem biztos abban, hogy hozzá kellett tennie az igazságot, hogy néha úgy érezte, ez egy kis szünet a háború viharában. Végül azt írta, hogy biztonságban van, és ez elég volt az anyjának. Remélte, hogy a tábornapi élete nem volt nehézségek nélkül. A texasi napheve, a por, ami a ruháikhoz és a bőrükhöz tapadt, a kapuknál hallható csizmák zaja és a kiabált parancsok emlékeztették őket arra, hogy még mindig foglyok. De a birodalom romos kórházaihoz, a légitámadásokhoz és az ellátási hiányhoz képest ez a furcsa hely egy másik világnak tűnt. Esténként a nők néha összegyűltek beszélgetni. Beszéltek a fogságba esésükről, arról, hogy szerintük mi történhet a háború után. Erika gyakran hozta fel a szalonnát, és halkan nevetett: képzeljétek el, hogy az első valódi emlékünk Amerikáról a reggeli. Márta megrázta a fejét, azt akarják, hogy elfelejtsük, hogy foglyok vagyunk, ez a trükkjük. De még ő is csendesen elismerte, hogy évek óta nem érezte magát ilyen jól tápláltnak. A pletykák gyorsan terjedtek a táborban. Egyesek azt mondták, hogy más államokban a foglyoknak megengedik, hogy dolgozzanak, sőt pénzt is keressenek. Mások azt állították, hogy láttak férfiakat, akik hétvégén filmeket néztek. Voltak még történetek arról is, hogy hadifoglyokat segítettek amerikai farmokon, és meghívták őket vacsorára. Az ápolónők nem tudták, mit higgyenek, de a pletykák életben tartották a beszélgetéseket. Minden pletyka fokozta a feszültséget az között, amit tanítottak nekik, hogy az amerikaiak kegyetlenek és korruptak, és amit a saját szemük és gyomruk mondott nekik. Egy éjszaka Hilda a barak mosdójából áradó szappanillatra ébredt. Mozdulatlanul feküdt, és rájött, milyen furcsa érzés Amerikát nem bombákkal, hanem apró kényelmi dolgokkal, tiszta ágyneművel, melegételekkel és hétköznapi ellátmánnyal társítani. Suttogva szólt Ericahoz, aki a fölötte lévő ágyon aludt: hogyan mehetnénk haza, és magyarázhatnánk el, ezt senki sem fogja elhinni. Erika lehajolt az ágy szélére, hangja alig hallható volt. Talán nem is kell. A kontraszt a németországi élettel éles volt.
Az otthonról érkező levelek éhínségről, teljes városok lerombolásáról, anyákról szóltak, akik mindenüket elcserélték kenyérre, és mégis itt, az amerikai drótkerítés mögött minden nap reggeli volt. A nők bűntudatot éreztek emiatt, bűntudatot, amiért tettek, miközben családjaik éheztek, de zavarodottságot is éreztek, miközben próbálták megérteni, hogy az ellenség hogyan tudott úgy bánni velük, ahogy a saját oldaluk már nem tudott. A tábor életének ritmusa tompította a félelem élességét, de egy másik kérdést élesített: ha itt ennyi étel és menedék volt, akkor mi más titkoltak előlük Amerikában? De az igazi sok nem az ételekből vagy a levelekből származott, hanem abból a munkából, amit a nővérektől vártak. A bőséget itt nem az étel, hanem a gyógyszerek mennyisége mérte. Érkezésük után egy héten belül a nővéreket egy külön épületbe hívták a táboron belül, a gyengélkedőbe nem volt nagy, de tiszta volt. Az illata éles volt, fertőtlenítő, friss kötszerek és alkoholos törlőkendők. A német nők valami ideiglenes megoldásra számítottak, mint a hátrahagyott tábori kórházak, de amit találtak, sokukat megdöbbentette. A polcokon géztek, vattapamacsok, fecskendők és üveges gyógyszerek sorakoztak. Az egyik sarokban egy hűtőszekrényben penicillin ampullák voltak, egy olyan antibiotikum, amely Németországban olyan ritka volt, hogy kincsként kezelték, és gyakran a legmagasabb rangú tiszteknek tartogatták. Tisztnek tartogattak, itt olyan mennyiségben volt elérhető, ami megdöbbentette őket. Hilda, aki hónapokig szinte csak rongyokkal varta össze a sebeket, suttogva mondta: Istenem, itt több van, mint nekünk egy egész hadosztálynak volt. Az amerikai személyzet, mind az orvosok, mind a nővérek nem vesztegették az időt, és őrzés mellett felosztották a feladatokat. A német nőket arra utasították, hogy segítsenek a rutinellátásban, tisztítsák meg a felszerelést, cseréljék az ágyneműt, készítsék elő az alapvető kellékeket. A szabályok egyértelműek voltak, felügyelet nélkül nem kezelhettek ellenőrzött anyagokat, de még a legegyszerűbb feladatok is a bőséget mutatták. Az egyik amerikai nővér, Margaret, észrevette, hogy a polcokat bámulják. Lassú, érthető angolul beszélt, hogy megértsék, ti itt fogtok segíteni. Nincs hiány, nincs kifogás. A hangja határozott volt, de nem kegyetlen. Aztán egy doboz kötést tett Erika karjaiba, és egy ágy felé mutatott, ahol egy másik hadifogoly feküdt, aki tüdőgyulladásból lábadozott. A napok múlásával a német nővérek megszokták a ritmust. Még mindig foglyok voltak, de a munka célt adott nekik, valami ismerőset, mégis a kontraszt azzal, amit hátrahagytak, gyötörte őket. A összeomló birodalom kórházai a kétségbeesés csarnokává váltak, az ellátmányok a végsőkig kimerültek, a sebészek minden megtalált maradékot felhasználtak, és a penicillin inkább pletyka volt, mint valóság. Itt látni, ahogy üvegekben sorakozik, mint a tej a kamrában, szinte elviselhetetlen volt. A párbeszéd gyakran megtörte a szolgálat csendjét. Egyik nap, miközben az ágyneműt készítette elő, Martha megkérdezte egy fiatal amerikai orvost, miért van ennyi. Nem kell az összes a fronton a katonáiknak. Az orvos vállat vont. A gyárak továbbra is gyártják, ott több mint elég. A közömbös hangnem, amellyel ezt mondta, megdöbbentette. A gyárak még álltak, több mint elég volt Németországban. A gyárak romokban hevertek. Néha az őrök vagy az ápolónők apró beszélgetéseket folytattak egymás között, nem tudva, vagy talán közömbösen, hogy a németek megértik a beszélgetés töredékeit. A hazájukban lévő élelmiszerjegyekről, a távoli városokból író szeretteikről, a legújabb baseball eredményekről beszéltek a német nőknek. Szürreális volt, hogy ezek az amerikaiak úgy éltek, mintha a háború csak egy kellemetlenség lenne, nem pedig az egész társadalom összeomlása. Voltak pillanatok, amikor a feszültség felszínre tört. Egy őr, akit irritált egy nővér habozása, rákiáltott, hogy siessen. A nő megmerevedett, felkészülve az ütésre, de az nem jött. A harag csak szavakban fejeződött ki. Egy másik nap egy idősebb amerikai orvos a németeknek kérdezett Európában uralkodó körülményekről. Kérdései nem vádak voltak, hanem kíváncsiságból fakadtak. Mennyire rossz a helyzet? Kérdezte, miközben szemüvege lecsúszott az orrán. Hilda a padlót bámulta, majd halkan válaszolt, rosszabb, mint gondolná. A nőket leginkább nem a kegyetlenség, hanem a normális állapot zavarta. A gyengélkedő nem úgy tűnt, mintha a győztesek irányítanák, akik uralkodnak a legyőzöttek felett.
Úgy tűnt, mint egy átlagos kórház, rutinokkal, ellátmánnyal és egy csendes elvárással, hogy a munkát jól kell végezni. Ez arra késztette őket, hogy elgondolkodjanak, vajon a fogságbüntetésnek szánták-e őket, vagy valami egészen másnak a bizonyítására. Éjszaka, a szállásukon beszéltek arról, amit láttak. Erika nem tudta abba hagyni a gyógyszeres polcok leírását. Érted? Minden katonát, minden foglyot úgy kezelnek, mintha az életük még mindig számítana. Martha megrázta a fejét. Talán csak színjáték, talán azt akarják, hogy hazatérve beszéljünk róla. De még miközben ezt mondta, tudta, hogy a bőség valódi, és semmilyen színjáték nem tudna ilyen polcokat varázsolni, amelyek olyan természetesen tele vannak azzal, amiért Európa most vérzik. Néhány nővérben ez haragot váltott ki, haragot a saját vezetőik iránt, akik erőt ígértek, de csak romlást hoztak. Másokban ez csendes árulásérzetet keltett. Miért mondták nekik, hogy az amerikaiak barbárok, amikor a szemük előtt lévő bizonyítékok mást sugalltak? Az ellentmondás túl nagy volt ahhoz, hogy figyelmen kívül hagyni. A gyengélkedőben végzett munka többet adott nekik, mint feladatokat, rálátást adott nekik Amerika hatékony, ellátott, könnyű RTL-en, és ahogy a lepedőket hajtogatták és a műszereket mosták, minden nő rájött, hogy nem csak a csatában elért győzelmet látja, hanem a láthatatlan háborúban, a termelés és az erőforrások terén elért győzelmet is. De a gyengélkedő falain kívül egy másik fajta ellentmondás várt rájuk. Beszélgetések és találkozások, amelyek megkérdőjelezték mindazt, amit Amerikáról tudni vélték. Az élet a táborban nem csak az étkezésből és a kórházi feladatokból állt. A nők hamar rájöttek, hogy a fogság számtalan apró pillanattal jár, amelyek élesebben szembesítik őket hitükkel, mint bármely bajonett. Ezek nem erőszakos pillanatok voltak, hanem ellentmondásokkal teli találkozások, amelyek nem illettek a Németországban festett Amerikáról alkotott képbe. Az első az edatcsorolvasáskor történt, amikor a foglyokat az udvaron sorakoztatták fel. Az őrök között volt egy fekete amerikai katona. Egyenruhája vasalt volt, testtartása egyenes, hangja parancsoló, amikor felolvasta a neveket. A német ápolónők gyors, szinte félelemmel teli pillantásokat váltottak egymással. A birodalomban vég nélkül azt mondták nekik, hogy az ilyen férfiak alacsonyabb rendűek, képtelenek, veszélyesek, mégis itt volt ő, egy hatalmi figura, aki ugyanolyan tekintélyt parancsolóan viselkedett, mint Fehér, amikor az egyik fogoly eltévesztette a neve kiejtését. Az őr rossz indulat nélkül kijavította, és egyszerűen tovább haladt a listán. A parancs hatékony volt, nem kegyetlen. Később a gyengélkedőn az egyik fekete ápolónő visszatért, hogy megnézze a lázas német hadifoglyot. Keze biztos volt, viselkedése nyugodt, és halkan szólt Hildához, hogy hozzon tiszta ágyneműt. Hilda habozás nélkül meg is tette, majd megállt, mert zavarta a saját ösztöne, hogy kövesse a nőt. Aznap este Erika fülébe súgta, mindaz, amit a fajokról tanítottak nekünk, ugyanaz volt. Erika habozott, majd beismerte, hogy még az őrök viselkedése is zavarba ejtette őket, viselkedése is zavarta őket. A férfiak szigorúak voltak, de nem szadisták. Betartatták a szabályokat, de nem támadtak rájuk, ha azokat betartották. Vasárnaponként a tábor káplánja istentiszteletet tartott. A részvétel nem volt kötelező, de az ápolónők gyakran elmentek, inkább kíváncsiságból, mint vallásosságból. Az angolul vagy svédül énekelt himnuszok furcsa megnyugvást árasztottak a teremben. Néhány nő később bevallotta, hogy azok a pillanatok gyerekkorukra emlékeztették őket, amikor a templomok még nem voltak a propaganda árnyékai. Egy délután egy őr odament Martha mellé, miután észrevette, hogy elszakította, egyszerűen átadta neki, és azt mondta, javítsd meg. Martha megdöbbenve, törött angolsággal megköszönte neki. Azon az estén elmondta a többieknek, úgy bánnak velünk, mint emberekkel. Hangjában keveredett a hitetlenség és a harag, mintha maga a kedvesség sértés lenne mindazon, amit ő hitt. Még mindig voltak ellenséges pillanatok, néhány őr távolságot tartott, egyértelművé téve, hogy nem akarnak részt venni a beszélgetésben. Néhányan halkan kifújták a náci szót, arcuk kemény volt, de a napi ritmus nehezebb volt összeegyeztetni. Túl gyakran csúszott ki a tisztelet a fogság repedésein keresztül, a párbeszéd váratlan helyekre kúszott. Miközben a gyengélkedőben a lepedőket hajtogatta, Erika megkérdezte egy amerikai ápolónőt, hogy miért adnak a táborban ennyi ételt a foglyoknak, amikor otthon is van élelmiszeradagolás. Az ápolónő elgondolkodott, majd így válaszolt, mert a genfi szabályok szerint ezt kell tennünk, és mert ha a fiúinkat elfogyan, azt szeretnénk nekik.
Ez praktikus volt, nem érzelmes, de a válasz Erika fejében megmaradt. Azon az estén hangosan megkérdezte a csoporttól, mi is betartjuk ezeket a szabályokat a foglyainkkal szemben. Csend következett, senki sem válaszolt. Az ellentmondások még mélyültek, amikor levelek érkeztek. Az egyik nővér válaszlevelet kapott a hamburgi nővérétől, aki leírta, hogy éjszakáikat bombóhelyeken töltik, a város romba dőlt, és a kenyér olyan kevés, hogy alig elég egy gyermeknek. Ezeket a szavakat olvasva, miközben egy tányér babot és szalonnacsíkokat tartott a kezében, rosszul lett. Összehajtotta a levél borítékba, szégyelve magát. Mi, foglyok, jobban étkezünk, mint a családjaink otthon, mondta üres hangon, már nem csak az ételről vagy az ellátmányról szólt, hanem a percepcióról is. Felnőttek abban a hitben, hogy Amerika dekadens, gondatlan és barbár, ehelyett rendet, gazdagságot és egyfajta igazságosságot láttak. Ez azonban nem törölte el azt a tényt, hogy szöges drót mögött voltak, hogy nem mehettek el, hogy a háború még mindig dúlt, de minden nap egy kicsit lecsorbította a propaganda falát, amelyet magukkal hordoztak. Csendes pillanatokban az ápolónők elgondolkodtak, mi van, ha Amerika ereje nem a kegyetlenségből fakad, hanem éppen abból a bőségből, amit most látnak. Mi van, ha az ellenség nem az, amitől félni tanítottak őket, hanem amit a saját vezetőik eltitkoltak előlük. De a legnagyobb ellentmondás a papíron írt szavakban rejlett, a gondosan cenzúrázott, de mégis megengedett levelekben, amelyek az igazság töredékeit hordozták, és arra kényszerítették a nővéreket, hogy szembenézzenek mind a háborúval, mind önmagukkal. Amikor az első levelek megérkeztek otthonról, a nők szinte letépték őket a puszta kezükkel. A borítékokat cenzúra bélyegző jelölte, a mondatokat vastag tintával feketére festették, de mégis, a lehetőség, hogy valamit, bármit is olvashassanak Németországból, életmentő volt. Hilda levele anyjától érkezett Hamburgból. A remegő, egyenetlen szavak olyan képet festettek, amelyet nehezen tudott megőrizni az emlékezetében, a város egész negyedei hamuvá váltak a tűzbombák miatt, az emberek órákon átálltak sorba, csak hogy kenyeret vehessenek, amely porrá omlott a kezükben, a gyerekek lesoványodtak, csontjaik látszottak a bőrükön keresztül. Életben vagyunk, írta anyja, de alig. Hilda óvatosan összehajtotta a levelet, szorult torokkal körülnézett az étkezőben, a babbal és kukorikakenyérrel teli tálakra, és bűntudat öntötte el. Aznap reggel jobban evett, mint a családja egy héten. Mások is hasonló leveleket kaptak. Az egyik nővér csendesen sírt, miután elolvasta, hogy 16 éves öccsét besorozták. Egy másik megtudta, hogy apja kimerültségtől összeesett, miután éjjel-nappal egy lőszergyárban dolgozott. Minden levél emlékeztette őket arra, hogy a háború, amelytől azt hitték, megmenekültek, még mindig nyomja azokat, akiket szeretnek. De még akkor is, amikor családjai készségről és romokról írtak, a táborban az élet úgy tűnt, mintha arra akarná emlékeztetni őket, hogy az amerikai stabilitásról. A pletykák villámgyorsan terjedtek a barakkokban. Egyesek azt mondták, hogy más államokban a német foglyoknak megengedik, hogy farmokon dolgozzanak, és még fizetést is kapnak. Néhányan esküdöztek, hogy zenét hallottak az udvaron átáramlani egy vetítőgépről, amely hétvégén filmeket mutatott a foglyoknak. Eleinte a nővérek ezeket fantázia meséknek tartották, amelyekkel enyhíteni akarták a fogságot, de aztán egy őr véletlenül megemlítette, hogy néhány texasi férfi hadifoglyot kivittek gyapotot szedni. Jó munkások, motyogta. A nők megdöbbenve néztek egymásra. Elképzelhetetlen volt, hogy a kerítésen kívülre engedjék őket, hogy megérintsék Amerika földjét. A barakkok asztalai körül a pletykák vitát váltottak ki. Erika egy este odahajolt, és suttogva kérdezte, ha megbíznak a foglyokban, hogy dolgozzanak, akkor mi is ez a háború számukra valójában? Azt mondták nekünk, hogy állatokként fognak bánni velünk. Márta keresztbe fonta a karját. Talán ez a trükkjük, hogy elfeledjük, kik ez a trükkjük, hogy elfelejtsük, kik vagyunk, de még miközben beszélt, elismerte, hogy a szalonna, az ágyak és a gyógyszerek nem illúziók. A levelek írása újabb lelkiismereti próbatétel volt, minden szót ellenőriztek, de a nők mégis megpróbáltak valami többet közölni, mint a túlélés. Hilda anyjának írt, biztonságban vagyunk, van ennivalónk, ne aggódj, merte leírni a szalonna ízét vagy a lepedők puhaságát, mert az árulásnak tűnt volna azok számára, akik bombázásokon mennek keresztül. Mégis, visszafogottságában is attól tartott, hogy kicsúszik a szavaiból az igazság, hogy az amerikai fogság olyan kényelmet jelentett, amit a hétköznapi németek alig tudtak elképzelni.
A ellentmondások minden héten egyre halmozódtak. Egy reggel, miközben a lepedőket teregette, Erika halkan megkérdezte, mi lesz, ha hazamegyünk ezekkel a történetekkel? Ki fog hinni nekünk? Hilda megrázta a fejét, senki. Azt fogják gondolni, hogy árulók vagyunk. A gondolat, hogy visszatérjenek egy romba dőlt hazába, kávé, pite és váratlanul tisztességesen bánó őrök emlékeivel, szinte elviselhetetlen volt. Néhányan már magát a szabadságot is félni kezdték. Visszatérni Németországba éhséget, romokat és gyanakvást jelentett volna. Itt legalább rend volt, itt biztosnak tűnt a túlélés. Az irónia emésztette őket, a foglyokat, akik rettegtek a hazatéréstől. A táborokon kívüli amerikai életről szóló pletykák csak tovább növelték a zavart. Az őrök és a személyzet történetei keringtek a katonákról, akik autókat vásároltak, a terményekkel teli szupermarketekről, családokról, akik soha nem érezték úgy a háborút. Egy nővér szinte félénken megkérdezte egy orvostól, tényleg minden héten esznek húst? Az orvos nevetett, minden héten? Inkább minden nap. A nővér úgy nézett rá, mintha mesét hallott volna. Az otthonról érkező levelek fájdalmas vágyakozást keltettek bennük, de arra is kényszerítették őket, hogy elfogadják a keserű igazságot, Amerika nem éhezett, Amerika nem omlott össze, és Amerika, minden hibája ellenére, úgy tűnt, jobban bánik foglyaival, mint saját országuk a háború utolsó éveiben a polgáraikkal. Ez a felismerés felvetett egy kérdést, amelyet ritkán mertek hangosan kimondani, ha tévedtek Amerikáról, akkor még miben tévedtek? De a válaszok nem a pletykákból vagy a levelekből származhattak, hanem abból, ha saját tapasztalataikon túlra tekintettek, és megnézték Amerika, és annak összehasonlításából Európa 1945 nyarán tapasztalt romjával. 1945 nyarára a nővérek elkezdtek összerakni egy szélesebb körű képet arról, hogy mit is jelentett valójában a hadifoglyok élete Amerikában. A texasi táboruk csak egy volt a több száz, az Egyesült Államok területén szétszórt tábor közül. Több mint 400.000 tengelyhatalmi fogoly került az Atlanti-óceánon túlra, a középnyugati Rolling Fields-től a déli fenyőerdőkig. A nővérek számára ez a méret szinte felfoghatatlan volt. Az étkezőben a nők gyakran hallották, ahogy az őrök és a munkások más táborokról beszéltek. Beszéltek a Louisianában elszállásolt német katonákról, az Arkansas mezőin dolgozó olaszokról, az arizonai japán hadifoglyokról. Minden történet újabb réteget adott a kirakóshoz. Ezek a táborok nem titkos, elrejtett börtönök voltak, hanem az amerikai élet szövetébe szőtték őket. A farmerek látták őket, a helyi városok tudtak róluk, és sok esetben az amerikaiak közvetlenül is kapcsolatba kerültek a foglyokkal. A legmegdöbbentőbb felfedezések az összehasonlításokból származtak. Az egyik őr egy olasz foglyokról mesélt, akik énekeltek a betakarítás közben, és nevettek az amerikai farmerekkel, akik limonádéval és szendvicsekkel látták el őket. Egy másik japán foglyokról beszélt, akik csodálkoztak a modern zuhanyzókon és a szappanbőségén. Néhány városban a német hadifoglyokat még amerikai családok ünnepi vacsoráira is meghívták, amit a nővérek alig tudtak feldolgozni. Márta hitetlenkedve ismételte egy család otthonában. Az őr bólintott. Ez nem egyszer fordult elő. Csendes pillanataikban a nővérek arról beszélgettek, mit jelentett számukra ez a gesztus. A fogság még mindig fogság volt, még mindig drótkerítés mögött voltak, még mindig el voltak vágva családjuktól, még mindig foglyok voltak, de ahhoz képest, amit a szovjet táborokról tudtak, vagy akár a német kézben lévő szövetséges foglyok kezeléséről, a különbség tagadhatatlan volt. Itt az ételek rendszeresek voltak, a gyógyszerek bőségesek, leveleket is írhatnak, és a méltóságukat sem vették el teljesen. De volt még egy réteg, amit a nők nem tudtak figyelmen kívül hagyni, a propaganda. Amerika azt akarta, hogy a világ tudjon róla, hogy jól bánik a foglyaival. Minden tiszta lepedő, minden szalonna, minden doboz gyógyszer is egy üzenet volt, bizonyíték arra, hogy az USA betartja a Genfi szabályokat, és el akarja határolni magát a háború brutalitásától. Talán ez az egész csak színjáték, mondta Erika egy este, karbafonva a kezét. Hilda megrázta a fejét. Ha ez színjáték, akkor ez a legnagyobb előadás, amit valaha láttam. Az ellentmondások kiterjedtek Amerikára is. A nővérek nem tudták figyelmen kívül hagyni a táboron belül meglévő faji megosztottságot.
Látták, hogy a fekete nővéreket és katonákat tisztelettel kezelik a kerítésen belül, de hallották a diszkriminációról szóló suttogásokat is a kerítésen kívül. Néhány őr utalt olyan városokra, ahol a szegregáció törvény volt, ahol nem mindenki élvezte azt az egyenlőséget, amelyet Amerika a tábor falain belül látszott képviselni. Ez a komplexitás még jobban összezavarta a német nőket. Hogyan lehet, hogy egy ország itt igazságosan bánik velük, de a saját utcáin megtagadja ezt? A bőség tagadhatatlan maradt. Még akkor is, amikor az élelmiszeradagok kissé szűkültek az Egyesült Államokban, a foglyok továbbra is olyan ételeket kaptak, amelyek messze felülmúlták azt, amihez családjaik Európában hozzáférhettek. A nők gyakran érezték magukat hálát és bűntudatot között tépve. Hálát, hogy élnek, enni kapnak és menedéket. Bűntudatot, hogy ezt élvezhetik, miközben szeretteik éheznek a romokban, több ezer kilométerre tőlük. Egy nap, miközben a gyengélkedőn kötéseket készített, Hilda megkérdezte Margaretet, az vöröshajú amerikai nővért, miért adtok nekünk ennyit? Mi vagyunk az ellenségeitek. Margaret ránézett nyugodt, de határozott arckifejezéssel, mert a háború nem változtat azon a tényen, hogy emberek vagytok, és egy nap ennek vége lesz, és az számít, hogy mit fogtok rólunk emlékezni. Ez a válasz hetekig visszhangzott Hilda elmejében, és akkor rájött, hogy amit tapasztaltak, nem csak kedvesség volt, hanem stratégia. Amerika megértette, hogy ezek a foglyok egy nap hazatérnek, és amit magukkal visznek, a szalonna, a gyógyszerek és a méltányosság történetei meg fogják határozni a háború emlékét. A nagyobb kép akkor nem csak a túlélésről szólt, hanem a befolyásról is, és amikor a nővérek kezdték megérteni ezt az igazságot, rájöttek, hogy valami nagyobbnak a tanúi, mint a saját fogságuk, hogy részesei Amerika nem csak csaták, hanem hírnév megnyerésére irányuló erőfeszítéseinek részesei voltak. De évekkel később, jóval azután, hogy a kapuk megnyíltak és a háború véget ért, a nők számára a leginkább foglalkoztató kérdés nem a propaganda vagy a politika volt, hanem az emlékek és azok a furcsa tanulságok, amelyeket hazavittek abból az országból, amelyet egykor ellenségüknek tartottak. Amikor a háború véget ért, és a texasi tábor kapui végre megnyíltak, a nővérek összepakolták kevés holmiukat, és felkészültek arra, hogy visszatérjenek egy hazába, amelyet már nem ismertek fel. Azok a buszok, amelyek egykor fogságba vitték őket, most a szabadság felé vitték őket a szabadság felé, de a szabadság, mint hamarosan megtudták, sokkal bonyolultabb volt, mint egyszerűen kilépni a kerítésen kívülre. Németország felismerhetetlen volt, olyan városok, mint Hamburg, Dresda és Berlin csupasz romokká váltak, a városok szilusztjét kráterek és összeomlott épületek tarkították. Az éhség mindenütt jelen volt, a sorok órákon átnyúltak, és a családok örökségüket cserélték élelemre. Azok számára, akik hónapokat, néha éveket töltöttek amerikai táborokban, a visszatérés nem csak sok volt, hanem egyfajta gyász is. Magukkal vitték az emlékét a habozás nélkül öntött kávénak, a reggelente a polcokon ropogó szalonnával a reggeli levegőben, a gyógyszerekkel teli polcokról. Most, hogy visszatértek a sajátjaik közé, ezek az emlékek szinte árulásnak tűntek. Hilda később egy barátjának így vallotta: azt hittem, a fogság megfoszta méltóságomtól, ehelyett ott találtam meg, és hazatérésemkor vesztettem el. Nem hűtlenséget értett ez alatt a hazája iránt, hanem annak felismerését, hogy az Amerikában töltött idő valami megrepett benne. Az ellenségről mondott hazugságok már nem illettek a valósághoz, a várt kegyetlenség nem következett be, ehelyett egy másik, rendezett, bőséges és furcsa módon emberséges életmód. Azután évekig sok nő hallgatott tapasztalatairól. Veszélyes volt túl nyíltan beszélni a megszállt Németországban. Azok a történetek, amelyek túl kedvező színben tüntették fel Amerikát, gyengének vagy akár kollaborázónak bélyegezték az embert. A családokon belül azonban, suttogva, ezek a történetek felszínre kerültek. Történetek a szöges drótból, amely nem brutalitást, hanem reggelit vett körül. Történetek az őrökről, akik fegyelmet tartottak, de verés helyett varrókészletet ajánlottak fel. Történetek a fekete és fehér ápolónőkről, akik nem ellenségként, hanem betegként, emberként kezelték őket. Az idő múlásával ezek az emlékek tanulságokká alakultak. Marthe, aki korábban minden kedvességet megkérdőjelezett, évekkel később elismerte, hogy az, amit Amerikában látott, megváltoztatta a világnézetét. Megtanultam, hogy még háborúban sem mindig az az ellenség, akinek gondolod. Néha az ellenség több irgalmat tanúsít, mint a saját vezetőid valaha is.
A levelek, amelyeket írtak, a pletykák, amelyek után kutattak, az ellentmondások, amelyekkel küzdöttek, mindez egy nagyobb felismerés részévé vált, hogy az emberiség túlélheti a legsötétebb konfliktusokat is, de csak akkor, ha az emberek úgy döntenek, hogy gyakorolják. A texasi reggel szalonnaszaga nem csak az ételről szólt, hanem egy szimbólum volt, egy emlékeztető, hogy az élet még fogságban is tartogat kis örömöket, egy emlékeztető, hogy a kedvesség, bármilyen hétköznapi is legyen, áttörheti a gyűlölet és a hazugság falait. Amikor az idős nők közül néhányan unokáiknak meséltek azokról az első texasi reggelekről, nem a szégyenről vagy a keserűségről beszéltek, hanem arról a furcsa érzésről, hogy méltóságot találtak az ellenség kezében. Az egyikük arról mesélt, hogy elsétált az étkező mellett, és megérezte a szalonna illatát, és egy pillanatra elfeledte, hogy fogoly. Egy másik arról mesélt, hogy amikor először látott egy üveg penicillint, rájött, hogy ebben az új világban egyetlen katona sem maradhat meghalni gyógyszerhiány miatt. Ezek a történetek csendesen terjedtek a családokban, és bizonyítékul szolgáltak arra, hogy a történelem nem csak csatákból és szerződésekből áll, hanem apró pillanatokból is, amelyek megváltoztatják, ahogyan az emberek egymásra néznek. Az általuk hordozott tanulság egyszerű, de erőteljes volt, a háború pusztít, de a jóság feloldja. Megtanulták, hogy a propaganda eltorzíthatja az igazságot, de a saját élmények kibogozhatják azt, és talán a legfontosabb, hogy megértették, hogy egy nemzetet nem csak a fegyverei vagy győzelmei alapján lehet megítélni, hanem az alapján is, hogy hogyan bánik azokkal, akiket ellenségének nevez. Tehát amikor visszatekintünk erre a történetre, az nem csak a német ápolónőkről vagy az amerikai őrök arról szól, hogy a börtönudvaron terjengő illat, ami egyesek számára mindennapi, mások számára felejthetetlen, emlékeztette a foglyokat arra, hogy még élnek, még képesek érezni, még tiszteletre méltók. És talán ez a tanulság számunkra ma, a méltóság, az együttérzés és a tisztesség soha nem veszik kárba, még akkor sem, ha azoknak adjuk, akiket gyűlölnünk kell. Ha követted ezt a történetet, és úgy gondolod, hogy ezek a hangok a múltból megérdemlik, hogy emlékezzenek rájuk, fontold meg a feliratkozást. Ezek azok a pillanatok, amelyeket a történelem gyakran elfelejt, de együtt életben tarthatjuk őket.